Magyarnak lenni büszke gyönyörűség, magyarnak lenni féltő akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Küszködön, a szenvedőn, a sírva, viselni a sorsunk, ahogy meg van írva. Féltőn vonulni, minden magyarnak lenni, s hozzátok adni örökbe. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak, mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavasznak. Valamikor szép tüzes napok voltak, most ágyhely és derűs fényen ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója, igolyáit a szép munka szórja. 1848. március 15-ére a szabadságharc dicső napjaira emlékeztünk. Különös szavaz volt 163 évvel ezelőtt. Akkor is közöltöttek a bár, sütött a nap, vagy néha esett a hűvös, már a márci égéről eső. A levegőben érezhető volt a változás szerelme. Ez a szép, a szabadság söpört végig Európán. Franciaországban, Olaszországban, Csehországban. Ausztriában forradalom tört ki. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget, földet, hullámokat vett, rémisztő ereje. 163 évvel ezelőtt a magyar népes fegyvert fogott, aki végén jogos szabadságát, függetlenségét és végetlenül szörnyű elnyomatásának megalázottságának. A haladó pesti ifjúság vezetői fiatal írók, költők, jogászok, egyetemisták. Köztük Petőfi Sándor, Jókai Mór, Vasvári Pál, a Pirvasz kávéházban gyülekeztek. Európában végig söpört a forradalmi hullám. Itt az ideje, hogy mi is tegyünk valamit. Úgy van! Úgy van! Remeljük a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését! Sajtó szabadságot! Ne a cenzúrába! Országgyűlés Pestre! Törvény alatti egyenlőséget! Nemzeti örökséget, közös teherviselés! Esküdtséget, nemzeti bankot! Legyen béke, szabadság, egyetértés! Egyenlőség, szabadság! Veszélytárt, a katonákat gyűjtött az ország védelmére. Trombi!
egerje lecsendesül. Szabadságát nem bírta ki, magára hagyták egymagára. A gyáva népek, a magyar, láncsőr minden kézen, csupán a magyar kezében cseng a kard. Emeljesz föl lelkeinket, hogy mi vagyunk a lámpak vég, mert midőn a tibi alszik, ég a sötétség éjjel. Ennyi év után is szívdobogva emlékezünk arra a napra, mikor a kokárdás márciusi ifjak felemelték a szavukat a szabadságért. Nem feledjük a nemzeti zászlóval harcba vonó honvédeinket sem. Méltán vagyunk büszkék rá a mai napig. Emelt föl fejedet büszkenék, viseled a világ szégyenét. Emelkedj magadba kis haza, te az elnyomatás iszonya. Emelt föl fejedet nemzetem, lángoljon a világegyetem. Emelkedj magasba, kis haza!